Ne lépj ki, léci! Most videóra veszem. Ezt nem hiszem el. Ne lépj ki, Geri! De ne lépj ki! Ne! Várj, rosszat hoztam, nem hoztam Warhorn. Geci. Köves. Van egy jó taxom. Nem pont öt. Katona. Katona azt mondja. Bázd meg is nem nyomtam. Dead? 200. Le 200. Jön föl, jön föl. 50. Azt, hogy nem lőttem. Az szép. Úgy lagolt a gyermek. Na Warhol. Láttam, vettem észre. Na, itt főke. 50. 52-ször a Bencix. Jó szép. Zsóti. Ott van. Majdnem előttem. Itt van lent. Itt Nemo. Kniffol. Kniffol. No scope voltam. Dead. A Zsoltika. Ott van a másik. Jaj, most akartam építeni. Most akartam építeni. Akartam építeni. Amint a Fortnite. Lent van, lent van, lent van. Egy lövés vagyok. Van katonád, ő? Ami nem. Jajne. Jó, szép. Cipi cipi csapa csapa dubi dubi daba daba macsikovi dubi dubi fa. Ügyes vagy. Az ki? Téged lő. Nyomom a főbetűt, azt nem csinált semmit. Bózik amúgy, bózik, vagy te bózol? Az szép. Ott van, fönt. Az szép volt. Látom. Zsolti ki vagyok. 50. Bencix. Bereportollak, mennek YouTube-ra. Na mi van? Na csumi. Csumi csá, csumi csá.